következő aprólékos feladat, amit el kéne végeznem, az az, hogy a múltkor előkészített belépőéri alagutaknak a szárnycsúcs felőli végébe oda kis szalag hurkocskákat applikáljak, amik majd arra lesznek hivatottak, hogy azokba befűzött zsinór segítségével lehessen a rudazat végén egy splitnokba beleakasztani egy zsinort, és kifeszíteni vele a szárnyvéget. Ehhez egy ilyen könyvjelző vagy kabátakasztó szalagot fogok használni. Feltételezem, hogy ugyanolyan, mint amit a rövidáruboltban adnak, de ez speciális sárkányboltból van, és állítólag kifejezetten extra erős. Minden esetre ebből van szükségem tehát egy ilyen kis előre elkészített hurkocskára, amit egy darabon beleragasztok majd ebbe a belépőéli alagútba, úgyhogy csak egy icipicit nyúljon túl a végén, és amikor majd felvarrom mindezt a dakron alagútat a szárnynak a belépőérére, akkor majd egyben ezt is rögzítem ezzel a varrással. Szemre úgy nézem, hogy egy körülbelül ekkora darab megfelelne ebből a szalagból. Ez a darab, amit most szemre benéztem, ez egy hajszállal több mint 16 centi, tehát szerintem 16 centis darabot fogok használni belőle, és akkor az duplán hajtva egy 8 centi hosszú hurok lesz, aminek a túlnyomó része az belül fog futni a belépőéli szárnyalagút belsejében. Ebből a szalagból már nem sok van nekem, még egy ilyen 2x16-os szettet már nem hozok ki belőle. Azt hiszem, ezt úgy lesz a legjobb rögzíteni, hogy először egy pici darab kétoldalas ragasztószalaggal ennek a szalagnak a végét rögzítem hozzá a dakron alagúthoz, és utána pedig egy másik hosszabb darab szalagot majd ráragasztok részben az alagút anyagára, részben pedig erre a szalagra, ami majd arra lesz hivatott, hogy a dakron alagutat a varrás kezdetén rögzítsem a szárnyhoz. Nem akarom ezt az alagutat végig ellátni kétoldalas ragasztószalagcsíkkal, hanem csak itt a varrás elején akarom egy darab ragasztóval rögzíteni majd. Lehet, hogy a legokosabb lett volna még bejelölni, hogy most egy ekkora szalagdarabhoz képest hova kéne akkor esnie ennek a végének. Meg lehet ezt úgy is csinálni egyébként, hogy egyáltalán ne lógjon ki az alagútból a szalagnak a vége, de akkor szerintem sokkal nehezebb lesz később kezelni azt a zsinórt, amit ebbe belehelyezek, tehát én inkább túllógatom egy pár milliméterrel a végét. És viszont, miután az egyiket azt így szemrebelőve megragasztottam, azután szerintem majd ennek a méreteit azt át fogom rajzolni a másik ilyen darabra. Megpróbálom azt megcsinálni, amit egy tanácsban kapott fotón láttam, hogy ahol a dakron belépői erősítésnek a ragasztószalagja fog futni, ahhoz képest egy kicsit a
sárkány külseje felé mozdítom el ennek a szalagnak a végét, és akkor ki fog lógni a dakront ragasztó szalag alól. És akkor ennek a tükörszimmetrikus párján most bejelölöm, hogy meddig tart az alagút belsejében a szalag. Másik szalagdarabkára is teszek egy pici ragasztószalagot. És akkor azzal most egyszerűen ide beillesztem a jelöléshez. Ehhez visszahajtom a duplájára. Jó, eléggé hasonlónak tűnik a dullógás. És akkor itt is egy kicsit beljebb húzom a végét a sárkány szélétől. Így. És ide helyezek még el egy kis ragasztó szalagot, ami majd ezt a dakron alagutat tartja a varrás kezdetén a vitorlán. Így néznek tehát ki most ezek az előkészített alagutak belülről. Lássuk akkor, hogy sikerül ennek a fölvarrása. Az imént ellenőriztem, hogy a vitorlán bejelölt belépőéri kivágások azok megfelelnek-e a dakron alagúton megejtett belépőéri kivágásoknak. Hát úgy nagyjából megfelelnek, nem egészen milliméterre pontos a dolog, de majd még meglátjuk, hogy ahogy varrás közben teljesen pontosan egymáshoz illesztődnek a darabok, úgy mi lesz a vége. Minden esetre úgy tűnik nekem, hogy jobban teszem, hogyha még egy pár milliméterrel túlhúzom ezt a dakron alagutat itt a szájnak a végén. És akkor mielőtt a varrást elkezdem, szeretném a dakron szalagra az előbb fölrakott ragasztószalag segítségével a varrás megkezdéséig hozzá rögzíteni a vitorla szegélyéhez ezt az anyagot. És mivel itt volt szükség a pontos illesztésre, ezért ezeket a belépőjeleket a szárnycsúcs felől fogom varni, és úgy, hogy a sárkány leendő színe lesz fölül, nem úgy, hogy a sárkánynak a leendő fonátja lesz fölül, hogy ne kelljen az egész sárkányt áthúznom a varrógépen.
Valami nem stimmel. Ezt nézem itt az előtt, hogy volt valami pattanás, és elfogyott az alsó szálam, vagy miért csak lyukakat fúrok itt ebbe a szerencsétlen anyagba. Mint az apronnál, ahol meg fog majd látszani ez az összes lyuk. Igen, ezt már elég sokat használtam, ezt a cérnát korábban, és azt hittem, hogy több van még ezen a spolnél, de sajnos az alsó szálból kifogytam, úgyhogy képtelen vagyok alsó szálat tekercselni, és ezt a varrást előről kezdeni. És akkor lássuk még egyszer. Lehet, hogy legokosabb lenne ezt a varratot teljesen kiszedni, ami az elején ide fölkerült. És akkor lássuk még egyszer. Most minden rendben van, csak ez a hosszú cérnavég, amit az elején meghagytam, azt nem akarom, hogy nagyon bele kerüljön ide a varrásba. Kicsit távolabb értem azt elni, hogy itt legalább látszik az, amit az előbb a textiljelölő filccel berajzoltam, hogy hol kell lennie a belépőéli szalag szélének. Eddig nem nagyon látszott, csak arra tudtam hagyatkozni, hogy tövig bele kell tolni a vitorlaszegélyt a szalag hajtásába.
És akkor itt van az első belépőél, a jobb oldali belépőél fölvarva a sárkányra. Vagy még ellenőrizni akarom, hogy a kivágások azok mennyire jól helyezkednek el, és remélem, hogy teljesen jó helyen lesznek. Itt a belépőéli erősítés és alagút végét, azt most még el akarom tisztázni, ahol túl nyúlik a vitorlán ez a dakron erősítés, arra a szakaszra most már nincsen szükség, és a másik oldali belépőél felvarrását csak akadályozná. Úgyhogy egyszer, másodszor és harmadszor a fölöslegek levágva innen. És akkor következik a másik belépőél, a baloldali kék belépőél, amit szintén az előbb fülecskével ellátott szárnyvégnél fogok először fölhelyezni. Biztonság kedvéért háromszor ellenőrzöm. Most a sárkány hasa van fölül. Itt is stimmel, az előbb megvarrott jobb oldali belépőélen, ezen az oldalon vannak a hasítékok, itt is ezen az oldalon kell lenniük a hasítékoknak, és így kell fölhelyezni a szárny végre a belépőéli szalagot. Na, akkor lássuk a mackót. Ennek a végére megint betögrődött a cérna, besodródott a cérna, ezt csinálta régebben is, amikor ezzel a cérnával dolgoztam.
Úgy látom, hogy a varrás túlnyomó részében nincsen probléma, menet közben próbáltam egy kicsit utánigazítani, ahol úgy tűnt nekem, hogy a felső rétege a szalagnak az elmászik az alsó rétegétől. És most még itt is akkor az orrnál ezt a fölösleg levágást megcsinálom. És akkor a vitorla most már csak a ponyva erősítésekre vár. A mai epizód konkrét tanulsága az, hogy hosszabb és fontosabb varrások előtt érdemes ellenőrizni, hogy van-e még elegendő alsó szál, mert az kínos, hogyha menet közben fogy el. A belépőíri alagutak készítésével kapcsolatban pedig van még egy apró fogás, amit csak később lestem el, hogyha a dakronszalagnak a végéből egy pár centit visszahajtunk önmagába, akkor az a végződés az sokkal strapabíróbb lesz, mint hogyha egyszerűen csak a szalag elvágott vége lenne ott csupaszon. A következő alkalommal fölhelyezem a vitorlára a kamion ponyvából készített erősítéseket az orra és a tatra, addig szokás szerint ne felejtsétek el lájkolni, feliratkozni, megosztani, stb.